fölkapcsolod. Először csinálom fogom hozzá. Igen, fölkapcsolod. Sebességet 200-ra. Innen már pedál. És gyorsíts, ugye még van egy kicsi. Még egy picit, szuper. Aztán tekergess, aztán ugye ez nem kormány. 130-nál szállunk fel. Vagyis most kezdett emelkedni. Jó, ne húzz fel annyira. Így van. És akkor hát repülj ki valahova. Ez nem túl nagy sziget. Verj egy jobbos vagy balost, amelyik szimpatikus. És akkor csinálunk egy megközelítést neked. Azt mondja, hogy nem érkezés, elfogadjuk, és jöjjünk vissza a 10-es irányból. Ott a pályán, hát ott most kirepülsz gyakorlatilag arra fele, igen, és majd onnan azon a szakadott vonalat, nem arra, másik irány, balra. Azon a szakadott vonalon kell majd megérkezned. Víz fölött nem vicces, elég nehéz tájékozódni, úgyhogy olyan 2000 lábig emelkedj föl. Repülj párhuzamosan a pályával, tehát látod, lassan ki kell menned a fordulóból. Ja, jó, világos, közben rájöttem, hogy mit kellene nézni. Igen. Hát most kirepülünk a párhuzamosan. Kéne. De jó ez így. Repüljünk így. Körülbelül még egy 2 percet kell repülni ebbe az irányba, utána fordulunk meg. És a 2000 lát környéke az bőven jó. És onnan kezdjük. 2002 tök mindegy, hát ilyen 2000 fölött egy picivel. Egyébként nagyjából a repülőn ülők azok mit éreznének ilyen? Hát ahogy te vezetsz, úgy behágytak volna már. Na. Valamit sikerült megnyomnom itt a kormányon jobb oldalt, ez mi volt? Semmi, mert nem robokkal repülsz. Attól függ, mit nyomtál meg. Ezt? Ja, az semmi. Az csak egy vakkapcsoló. De van még rajta gombot bőven. Azt hittem, hogy a másik oldalon, ott a belső, a üvegujjad belül az a robot leoldója, elől pedig a mutatóujjadnál az vagy a kommunikációs gomb. Tehát ha beszélni akarsz, akkor tudsz kommunikálni. Jó, még repüljünk így egy kicsit, sőt még repüljünk olyan 280 fokra, 290-re, bocsánat, most 279-re repülsz, csak finoman, te nem csinálsz ilyen mozdulatokat, ez benne a lényeg. A hajtómű most kint van, ugye? Futómű, de behúzhatod. A hajtómű az kint is volt, de futómű. Igen. De húzzuk be, jól látod. 290-re repüljünk. Így van. Még egy percet repülünk ebbe az irányba. És akkor már hozod vissza, ugye, mert mindjárt ott van az irány. És akkor nem több vészétes. Így van. Szuper. Nagyon jó. Jó, flapset rak vissza a 2-esig. Flaps. Ahogy van. Tökéletes. Nagyon jó. Mennyire vagyunk, azt mondja, hogy körülbelül a pályától. Most azt mondja, jó, kezdjünk el fordulni, tehát most balfordulóval rá kell fordulnod ugye a szaggatott vonalra gyakorlatilag. Nem nagyon süllyedj vele, sebességet 190-re veheted, 185-re is. Szuper, nagyon szép. És akkor az irányt ott látod, hogy Concord simíts hozzá tőle a szaggatott vonalhoz, és akkor pontosan rajta leszünk, flapset 5-ösre visszarakhatod. Mehet ki a futómű, a végén kelljen kapkodnunk. Autóbréket 2-esre, ott, jó, alul, azaz, 2-esre. Speedbréket élesíted a másik oldalon. A lila szaggatott? Nem a lilára, a fehérre. Te jól, a fehérre fordulj rá. A lila az csak a headingről, ha nem falagozol. Így, ugye? Így van, tökéletes. Sebességet 170-re. Tartsd rajta pontosan a vonalon az irányt, és akkor pont ráfordít a tökéletes irányunkra. A süllyedésed az minimális legyen, ne engedd el nagyon, emelkedni nem kell, iránnyal is foglalkozz, tehát ne ragadj bele egyik műszerbe sem, akkor ez valami elmegy.
cikázzon a szemed a két műszer között. Sebességet 160-ra, flaps 15. Nagyon jó. És akkor mindjárt fogod látni, pont előtted lesz, ott még piros lámpákat látsz. Igen, látom. Úgyhogy egyelőre megyünk így. A lámpák megmondom, amíg piros a lámpa, addig nem süllyedhetsz. Tehát ha jön fehér lámpa mellé, akkor kezdhetsz majd süllyedni, és 700 láb per perc lenne az ideális. Egy kicsit nagyobb ítva fordultam, mint kellett. Nem baj, mellette is vagy jobbra még a pályának, úgyhogy még jól csinálod, még keresztbe mész, de nem kell jobban. Várjál, nem kezd több méterre megoldani. Majd arra jó irányba mész. Egyelőre sebességet 150-re. Flapset egyre átlébb. És akkor majd, mikor bementél a pálya tengelyébe, akkor kezdesz szépen picit jobbra. Ilyenkor fájnelen már csak ilyen 1-2 fok. Tehát nem döntheted be jobban. És azt is ilyen szép finoman, hogy jó, szépen kezdje fordulni, jó, és bemegy 2-3 fokra, így van. Még ez, még egy picit fordulj. És ennyi. És megmarad még szépen befordul. Tehát itt hagyni kell neki időt. Ez egy különleg játék ilyenkor már végén. Csak arra fordulj szépen, és akkor nem kell a végén kapkodnod, hogy nem tudod megállítani pont a... És akkor szépen kezdheted kivenni a viszintesre. És most elvileg egész jók vagyunk irányban. Tökéletes. Még mindig piros a lámpa, tehát még mindig nem... Ez jó, ez pici svéd és ez oké, csak még ne svéd nagyon, mert még mindig a siklópálya alatt vagyunk. Remélem a két piros, két fehér az a jó Az ideális siklópálya. így van, és ez 700 láb per perc. Ezt el kéne tartani, most megint süllyedsz, és még nem kéne. Mert akkor gyakorlatilag siklópálya alatt fogsz bejönni végig. 145-re a sebességet, első tisztul, flapset 30-ra. Most könnyebb lesz, mert nem lesz szened, mint az előbb. Most nem fog lefújni a pályáról. Jó vonalban vagyunk? Teljesen tökéletes. Most már van egy fehér lámpánk. Na, az már valami, most már kezdhetnél süllyedni minimálisan. Tehát egy 700 láb per perccel most már tudnál tartani. Nyilván nem azzal foglalkozz, a lámpát nézd. Tehát ezt kell látnod végig. Tehát ha műszert nézed, akkor biztos, hogy nem lesz meg. Ha fehér, sok a fehér letolod, ha sok a piros meg Most fog. elvileg jó. Így van. Nagyon úgy érzem egyébként, hogy balra megyünk a pályától. Balra vagy, Hogy balra vagyunk, igen. de amúgy jobbra vagy. Tehát te. Hát a lámpák között van a... Ez így van, de ez így tökéletes. Egy nagyon picit kell, egy másfél fokot dönts be egy picit, jobbra. Ennyi, nem tovább, nem, de ennyi, tökéletes. Siklópályád az nagyon zsír, ragrál a kezed a gázra, van az a fekete gomb az oldalán, ami nagyon meg, ha beérsz a beton fölé, megnyomod, és lehúzod alapra a gázt. És onnantól csak lebegtetned kell finoman. Pici jobbos, bocsánat, balos, rosszul mondtam, csak egy fok, fél fok, ennyi, nem több, tökéletes. Nagyon megsüllyedtél, már 1002-vel süllyedsz. Nagyon jó, ez tökéletes. Megint egy fél fokkal. Ennyi, tökéletes. Még egy pici balra. Még egy pici balra. Jó, ez az. Engedd az órát, mert föl emelkedik. Így van. Pici balra, még mindig mehet vele. Még mindig egy picit. Ennyi, tökéletes. Szépen érkezünk. Ja, bemegyünk a tengelyéből, egy pici jobbos még vagy kell, nem most. Még válsz egy picit. Oké. Pici bal, húzd a gázt. Nyom, húzd a gázt. Mindenről csak tartsd az órát, húzzad.